Oké, ready? Az Hero az második szakasz, gondolom. Ja, az majd akkor menjen. Akkor mehet? Mindenki ready. Akkor én Menjél mögöttem, máj be, húzzod a falhoz magad mögé. Ja, úgy menjünk be a boss seggébe. Szóljatok a herosztok. Azt majd Phase 2. Bazd meg. Azért. Ne üss a totemet. Lesztaláltak kicsit. Elnyomtam a trinketet. Őrzök. Akkor most várjuk egy kicsit, igaz? Várjuk egy pár szeket, Mizdir menjen nyugodtan. Mikor mehet? Elfordítom. Nem tudom. Szerintem mehet most már. Akkor az összesen megfogjam? Igen. Kortyot. Mikor mehet a Hero? Elején. Hmm. Az elején. Majd pullolni úgy pulloljunk, hogy a Hunterünk az Mizdirt felnyom, és akkor multishottal húzza rá Ivánra. Jó, akkor... jó van, ez is. És akkor Csak úgy te nem vagy kezdesz, ready. hogy trinket szárnyacska. Ja, azon. Akkor ready. Pulsz idő. Akkor mehet a Mizdires, hát akkor nem. Hát... Ezt megvárhattad volna, Iván. Na, mindegy. Igen, ráment. Elment. Mehet a Hero is egyből. Elnyomtam minden trinketet. Kurva jó, kurva jó. Valamit kaptam, diszámoltak szerintem. Ha Moroz eltűnik, akkor menjen egy flare, és menjünk mindenki oda majd. Mi flare az nem? Jó, Az aki ez- nem? Valamit csinál. Amit csinál? Most menjen egy azt álljunk oda. Igen. Szerintem... Na, add ide a trinketemet szépen most, vagy nem fasz, mi az? Nekem. Azaz. Hát akkor hagyd meg, bocsánat. Jó, így. A Mizdir meg menjen CD-ről, itt mondjuk szerintem egyszer fogod tudni elnyomni csak. Akkor feladom mehet, akkor lehetetek ám. Oljatok, ha mehet a pumpa. Tudod, trinket szárny. Pénisz pumpa. Várjatok Jó, még, szansz. várjatok még. Még semmit nem csinálok. Az meg... Most csak... Hát, jó, Mi akkor megy. székeltem én? 12k, Nem. 12k az már elég, nem? De meg silence-el összekénként? Nem, mert silencer folyamatosan. Mikor mehet? Elnyomtam mindent. Próbáljuk. Elnyomtam a trinketet és... Gyertek közelebb, Már mert a... elsültem. bármikor jöhet a Star. Igen. Azért a végén Nem csak tudom. leütött. De én nem is jó, hogy hogyan lett droppolva. Ott van! Az meg, ott van. Én minden kibaszott réden láttuk ezt a búcot, faszomban, más nem is tudsz a szar. Én úgy csinálom, hogy amikor a futás rajtad van, akkor Dugálni kell veled? Mehet amúgy? Aha, beszélj. Mehet. Oké. Na bazd meg! A gnómot Nem egyből. agni. Mi más, ha nem a gnómot? Szerintem mehet a... És meg le is Hero. meg stanolva. Nem tud. Mondom, hogy a múltkor olyan gyors volt, hogy nem lehetett előle elfutni, nem hiszem Nem, nekem. ez Iván sok sikert, hogy egy-két most megfogdozol. testtel csináltam volna amúgy, de... ez esetben nem segített a méret. Gondolj bele, a hosszabb A francba. lábaid lettek volna. Mi nem mondod?
Vagy Elementális. nem én. Jó. Hát követ téged. Családon marad. Figyeljetek. És ugyanaz sikerült. Ugyanott adtunk meg amúgy. De tovább jutottál, azt nézem. Akkor bazeg. Kajak, mi lett abból a házban? Környékén fogunk majd stackelni, vagy kicsit még felénk, de valahol arra. Szóljál, hogyha kell a hero. Nagy kupas csonton, nem? A legelején el fogjuk nyomni a herót az elsőnél. Jó, mert akár még raiden vagyok, az mindig más. Rossz szörnyek. Állj a falhoz, vidd a Azon. vidd még, jó, Azon. jó, forgass be, úgy, jó, már. Oké, most már rót egyből? Szerintem mehet, ja. Jaj, nem tudom mindent én is. Szóval nem múlik, nekem nyomhatjuk. Most sem van rajtam, amiatt tékre kevesebb damage-et amúgy csak szó. Persze, hogy egyből alánk rakni rohadt meg. Ja, menjünk előrébb, valahogy itt meg. A zöldön stackeljünk, az Ja. kész. Ennyi. Oké, lenne a szörnyeg. És akkor innen lőhetjük. Hát, Grimtól sok sikert megölni a kicsiket. Belehúzok majd. Max, még a mage-ek majd Egy-egy átkimbasztoljatok, vagy valamilyen. Kasztolni, úgyhogy nem teljesen muszáj sem, az kis kiszarokkal. Így, hogy nyilván megtartja az easy. Jó, mehetünk vissza. Nyilván marad. Majd Szedilen van a agró. Hogyha leszel, rezeteli az agrót. Majd akkor kap deliven. De Mizdirt is lehet nyomni közben. Nyomtam. Rajtam. Szép, csak 20 Húzom hátrébb, mert a húzom farkba hátrébb. felénk van. De amúgy 5%-es szár fel újra. Már vérzik a fülünk. Szép, megint össze. Lenne a szörnyeg. Annyi, a levegőben majd ne halljam meg. Úgy ne. Én nem tudok kasztolni, amikor ezt a damage-et kapom úgyse. Én sem nagyon. Nekem is ez a szar. Most. Nyilván legrosszabb esetben majd bopolt Szedilt, hogyha nem tudod fölvenni. Oké. Elvileg nem fog kelleni, van fade-em. Szép. Profik vagyunk. Nem tudom, második trinket ad. Azt Úgy ez nem vagyunk felszállt. Emberünk az nincs a földön. Csak ne vétek meg Annyi, most ne öljük meg a levegőbe, ennyi csak. Nem hiszem, hogy meg tudjuk azért, hogy meg tudnánk. Na? Ne próbáljuk ki. Nem lesz sok manám viszont. Célén a taunt. Még leszel. Itt túlzottan nincs manám. Gondolom észak sincsen manatágya. Nincsen, meg 3 perc. Nem tudok rányomni semmit, mert nincs manám. Nem baj. Nyomtam a Mizdirt. Forgatom Mindjárt be. lesz manád. Fejezzük be, az kész. Zsír.
Benne állunk majd a mana regenbe. Annyit kérek, hogy légy fókuszoljátok az addokat. Hát, Ja, mindenki Jó. a bosshoz álljon, ne álljon Instantom majd nem senki nagyon se van. hátra. Gyere hátrébb Iván közben. Oké, jó, húzom. na ez úgy látom, ez izgalmas fight lesz. Nézzük, és ez most amit akartad. Hát nem így gondoltuk, mert elsőre meg kellett volna ölni az addokat, de ja. Álljunk össze szerintem. Hát gyertek mindenki egy helyre, hogy az addokat le tudjuk szedni. Híró mehet? Igen. Aha. Aha. Add. Add kijött. Szép nagyokat üt belém, az anyának. Milyen csönd lett? Nem tudom, most éppen csak koncentrálok. Hanem se Istenem, se hazám. Teljesen sima. A izével. Hero a első miniboss után megy? Új Kings-el. Új olajat fölnyom. A Radis az már csak te nem vagy Radis, szóval... Megvan a Várjál. buff rajta? Melyik ez a buff? Én nem látom, látod? Én nem látom, úgyhogy én leszek gyorsan. Nincs rajtad kajapufja. Nem, azért leszek gyorsan. Alig vegyom a full time-át, azt utána mehet is neki. Na, akkor mindjárt... Majd akit berak az izébe, azt majd fókuszáljuk. Meg elsőre a izét, Jó. meg a kis izét, azt. Hírek a fókusz. Miután meghalt, kérek mehet a háró. Mehet is. Nem az szörnyek, nem kettőn. Hát legalábbis, hogy azt hittem. Észre szabadítsuk. Mizu? Ez nagyon szép kép volt. Még ennyi. Jó, hát akkor Wisdomot kap, akkor Wisdom megy a bossba. Akkor megyek. Háró a első Blizzard utánja. Igen. És kasterként álljatok közel, mert silence-el. Nem mozogjatok, Nem nem mozog. mozogjatok. Fú, át kell futnom a túloldalra. Le kell futnom a boltba. Is bold. Aha, túl sokat Agro. Ne Hát nem tudom szakítsátok vissza ennyit. tolni, és még meg sem mozdulhatok. Shattert bevertem én is. De azt nem tudja Iván tankolni. Kurva silence. Meg amúgy Ne szakítsatok ennyit, mert akkor mindig ide jön az arcunkba. És besilence-el, a faszom. Ugye, ugyanez. Kezd random nyomja az agrót, tök minden. Nem, hanem, hogyha nem, ne szakítsatok ennyit, mert... Az a baj, hogy nincsen több Shatterem, baszki. Nem tudom De hova nem, tenni itt az nem baj, hogy agrómat. rajtad van. Iván free. Rajta menjen el nyugodtan a hero. Öljük meg. Jaj. Na, bazd meg. Erről Nyilván. gyorsabban futunk? Na,
Hát ez geci rosszul jött ki. Ez nagyon. És 3-szor voltam lesilence-elve. Akkor amit tudok elementálból... Nekem legobbantották a manámat, mi a szar? Nem tudok vele mit csinálni. Hát én sem. Meg fogok halni maximum. Nem, ez nem baj. Ez most egy szerencsétlen run. Igen, ez most egy unlucky nagyon nekünk így. Igen, mert ezt tauntolni se tudom meg semmit, tehát... hogy- Ajaj! Hát egyben is el lehet mondjuk verni. Én tauntolt valamit tudtam. Megha. Most szarul jött ki kurvára. Kicsit kaotikus volt, de... Ja. Ez nagyon. Ez ilyen budget tankolás. Induljunk, nem lesz Tessék, jó. ott van, Hát, mehet, menjen. Nem. Indulj. húzzuk. Menjünk, mindenképp menjünk. Amint megjelent a portál, mehet a hero. Megálltam a portálba. Ne álljatok belé. Oké. Mehet a hero. És nyomod a manatide-ot először? Persze. Már Mehet gyakorlatilag szerintem. már le is raktam. Macska szólj, hogyha menjen az inner. Jött az inner. Bazd Azt meg, is meg! alám raktad. Ah. Sem. Akkor kékbe álljon valaki. Bye. Akkor a második körben én viszem. Jó, hát... Faszom. Hú, de jól ment pedig. Krisa... Erre mi esély volt? 10%. Amelyik ez így most egy kicsit bajos, de... Itt viszont droppolja a tretet, és nem tudok valamit kezelni. Ja, persze. Nem baj. Jaj, de sajnálom. Akkor Iván vedd fel a zöldet majd. Oké. Nem ugyanott lehet, hogy lehetnek máshol. Még az, hogy semmi manám nincs most nekem. A kék az jó, megyek, beállok a pirosba majd. Hoppolom macskamát. Hát ezt most már így kell végignyomnunk sajnos. Várj, be, Pirosat be, dolgom. Kéket vagy... Jó, itt vagyok a zöldbe, itt vagyok a zöldbe. Bár, És simán végigállom. A zöldből ne álljak ki, ugye? Hát nem annyira. Oké. Jó, csak én a piroshoz vagyok szokva, mint tank, tehát nem tudom, hogy milyen van a többen. Hát sajnálom, pedig tuti rekord lett volna. Jó lett volna majd legközelebb. Mi maradunk Szia. itt az ajtóba, Ajtó. mármint Még Grimtó egyet, és egyedül kivételével, vagyok. meg Iván kivételével. Melyek a helyem, uram? Rá is akkor Mizdír elődre. Csak azért megyek előre az Elements miatt. Ennyi. Mondom, Grimtó is Így tudja, jó. hol kell menni. Majd Phase Így jó. 2-nél menjen a hero. 60% HP-nek. Most szóljál. Így jó a pozíció amúgy? Jaj, azt is a grupot nem raktam vissza. Kicsit ellakott. Bocsi Attila, most már itt vagy. Bocsi, az... Hát, érződik, nem kicsit. Majd mindjárt mehet a hero. Hát bazd meg. Mehet a hero. Azonnal. Elfogyott a flask. Hát érződik.
Lehet, hogy arrébb kell menned. Jó, Elég? kicsit arra mentem. Jó. Az túl közel van. Akkor Még ezt akkor nekünk vissza. kell innen kimenni. Akkor vissza. Így jó, így már jó. Hát majd kiderül. Jó, akkor kicsit visszahúzom. Jó, ott már jó lesz. Hát az még mindig elfogy a maná. Megy a monotán. Ne. Bár ez rajtad nem segít. Hát az rajtam nem. Ennyi volt. Gé- Kézi. Bazd meg.